Az emberiség civilizációja pillanatnyilag egy süllyedő hajón ül. $300 billion is a joke. COP29 will be the start of a new era for climate finance. Idén Azerbajdzsánban tartották az éves klímacsúcsot. Egy olyan országban, aminek bevételei nagy része a kőolajból és a földgázból származik. Ez már épp elég vitára adott okot. Every natural resource, it's a gift of the God. De hogy mire sikerült jutni a klímaváltozás elleni harcban? Mire elég a fejlődő országoknak nyújtott támogatás? És van értelme egyáltalán ezeknek a konferenciáknak? Erről beszélgettünk Bart István klímapolitikai szakértővel. Az idei volt a 29. COP, ahol az ENSZ tagországai megvitatták a teendőket a klímavédelem területén. COP, mint Conference of the Parties, tehát hogy a részes felek 29. konferenciája, és ugye aminek a részes feleiről beszélünk, az az ENSZ klímaváltozási keretegyezménye, amit 1992-ben fogadtak el. Ez az egyezmény maga önmagában csak arról szól, hogy az államok nyomon követik és lejelentik a kibocsátásaikat, meg minden különféle módokon együttműködnek. És ehhez az egyezményhez tartoznak különféle kiegészítő megállapodások, amik viszont ugye arról szólnak, hogy hogyan fogjuk konkrétan csökkenteni a kibocsátásokat. Az egyik ilyen a 2015-es Párizsi Egyezmény, ami a COP-ok történetében mérföldkőnek számított. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Ez volt az első alkalom, amikor a világ egy végleges dekarbonizációs célt tűzött ki. Tehát azt mondta, hogy abba fogjuk hagyni a széndioxid, a metán és a nitrózus gázok kibocsátását valamikor az évszázad második felében. Annak érdekében, hogy a globális felmelegedést ne engedjük 2 Celsius foknál, de lehetőleg inkább 1,5 Celsius foknál följebb menni. A tavalyi Dubajban tartott konferencián is hoztak egy fontos döntést. Kimondták, hogy el kell távolodni a fosszilis tüzelőanyagoktól, tehát az olajtól, a széntől, a gáztól. Ez triviálisnak hangzik, hiszen pontosan tudjuk már nagyon régóta, hogy ezt kell tennünk, de az a tény, hogy egy olyan szervezet, mint az ENSZ, ami ugye egyhangúsággal működik, és a nagy olajtermelő országok is benne vannak, ezt ki tudta mondani, az egy nagyon fontos előrelépés volt. A konferencia idei helyszíne is megosztó volt. Azerbajdzsán exportjának a felét a kőolaj és a földgáz teszi ki, ráadásul a COP29 előtt a klímacsúcs egyik azeri vezetője fosszilis tüzelőanyag üzletekről tárgyalt. Ilham Aliyev elnök a megnyitó ünnepségen pedig ezt mondta. It's a gift of the God. Every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them and should not be blamed for bringing these resources to the market. Az emberiség civilizációja pillanatnyilag egy süllyedő hajón ül. Most, hogyha egy süllyedő hajóban vagy egy süllyedő csónakban ülünk, akkor nem nézzük azt, hogy XY nem szeretem, és ezért nem vagyok hajlandó vele szóba állni. Mindenkire szükség van ahhoz, hogy megoldjuk ezt a dolgot. És a klímaváltozás logikája is azt mondja, hogy mivel egy bolygónk van, egy éghajlatunk, ezért nem hozhatunk új döntéseket, hogy nem vonjuk be ezekbe a dolgokba azokat az országokat, akik egyébként az olajat termelik. Az idei konferencia középpontjában a fejlődő országoknak nyújtott támogatás mértéke állt. A becslések szerint évente legalább 1000 milliárd dollárra lenne szükségük. Most az eddigi 100 milliárd dolláros támogatást megemelték 300 milliárdra. Ez a 300 milliárd, ez nincs felosztva, hogy mely államok adják, az elgondolás, hogy ezt alapvetően a fejlett országok fogják biztosítani. Nem valószínű, hogy az Egyesült Államok, ugye, akiknek a legnagyobb részét kéne ennek biztosítani, túl sok pénzt fog ebbe beleadni Donald Trump elnöksége alatt, de közben felmerül az is, hogy ugye Kína, aki ugye messze a világ legnagyobb kibocsátója, esetleg ők is adhatnának ebbe forrást. Míg a konferencia és a fejlett országok vezetői elégedettek voltak az eredménnyel. In my view, COP29 will be remembered as the start of a new era for climate finance. We're tripling the 100 billion goal, and we feel it is ambitious, it is needed, it is realistic, and it is achievable. A fejlődő országok szerint az ígért összeg semmire sem elég. $300 billion till 2035 is a joke. This document is nothing more than an optical illusion. This, in our opinion, will not address the enormity of the challenge we all face. Voltak, akik már a tárgyalás alatt kivonultak.
Idén arról már nem sikerült megállapodni, hogy a fosszilis tüzelőanyagok fokozatos kivezetésére is felszólítsák az országokat. A tárgyalások egyébként is nehézkesek voltak, és sokszor úgy tűnt, nem is lesz megállapodás. A pénz az mindig egy nagyon nehéz téma. Nyilván a fejlődő országok számára ez egyetlen egy dolog, ami a klímasztoriból igazán fontos, hiszen nekik azért nagyon kevés a kibocsátásuk, tehát hogy az ő kibocsátás csökkentésük az nem annyira érdekes, viszont nagyon terhelik őket ezek az éghajlati folyamatok. Nagyrészt mezőgazdaságból élnek, a mezőgazdaságuk nem túl magas szintű, nagy károkat okoz nekik a szárazság, vagy a szélviharok, az aszályok, árvizek, stb. Tehát, hogy nekik ez egyetlen egy terület, ahol tényleg van esélyük arra, hogy konkrét ígéreteket facsarjanak ki a fejlett országokból. A fejlett országoknak meg ugye az a problémájuk, hogy ezeket a pénzeket ugye az otthoni kiadásokból kell elvonni. Tehát, hogy amit itt elköltünk, nem tudom, Mozambik vagy Kamerun klímafejlesztésére, abból ugye nem óvoda vagy kórház lesz. Sosem egy feltétlenül nagyon népszerű dolog, és azért nagyon óvatosan bánnak azzal, hogy mennyi pénzt ajánlanak föl. Az sem segített, hogy a teremben végig ott lebegett a januárban hivatalba lépő amerikai elnök Donald Trump szelleme, aki már az előző ciklusa alatt is kilépett a Párizsi Egyezményből. So we're getting out. But we will start to negotiate, and we will see if we can make a deal that's fair. A Trump kimondta, hogy ő ki fog lépni a párizsi megállapodásból, múltkor is megtette. Az a nagy kérdés, hogy magából az ENSZ keretegyezményből kilép-e. Nagyon érdekes, hogy az orosz kormány, illetve az Exxonnak a vezérigazgatója is arra bíztatta Trumpot, hogy ne lépjen ki. Tehát, hogy milyen extrém ez az egész elgondolás, hogy az Egyesült Államok kilép ezekből a megállapodásokból, hogy egyébként nem csak a zöldek gondolják azt, hogy ez egy teljes tévút, hanem még olyanok is, mint a világ legnagyobb olajvállalata, vagy az oroszok. Továbbá az idei konferencián a brit miniszterelnököt kivéve nem is voltak ott vezető politikusok, se Biden, se Xi Jinping, se von der Leyen. Orbán Viktor viszont elment, beszédet is mondott. We are proud that Hungary is among the few countries of the world in the recent years which has been able to enhance its economic performance parallel to decreasing its emissions. Most Orbán Viktor konkrétan azt is mondta, hogy a Magyarország 2030-as kibocsátás csökkentési célját, ami eddig 40% volt, azt most fölemelik 50%-ra. Ez mindenképpen egy fejlemény, még akkor is, hogyha a 40%-ot már most teljesítettük, és az eleve egy nagyon-nagyon gyenge vállalás volt ez a 40%. Ugye ezt a 40%-ot 1990-től kell érteni, tehát ahhoz képest már most 40%-on voltunk. Ez 50% még mindig nem elég ambiciózus, ugye, hogyha a 2050-es dekarbonizációs célt nézzük. We cannot sacrifice our industry or agriculture in this process. We must continue advancing the green transition while also maintaining our use of natural gas, oil and nuclear energy. Én úgy mondanám, hogy ez olyan egynek jó volt kop, hogy mondjam, nem esett hasra ez a folyamat, tehát nem bukott meg, tovább folytatódik a dolog, és ez fontos, mert ugye a klímaváltozás is tovább folytatódik, valamiféle megállapodás született, de nyilván ez a megállapodás ugye messze nem kielégítő ahhoz képest, mint ami születhetett volna. Hozzáteszem azt, hogy a klímacsúcsok nagy része ilyen szokott lenni. Ha ennyire nehézkes a döntéshozatal, akkor meg mi értelme van az ilyen konferenciáknak? I think COP29 was a colossal failure and a stab in the back to communities on the front lines of the climate crisis. Én azt gondolom, hogy ameddig az országok eljönnek, addig van jövője. Tehát, hogyha a jelentős országok képviseltetik magukat, akkor ennek mindenképpen van jövője, mert ez az a hely, ahol ezekről a kérdésekről beszél a világ. És ugye ez egy globális probléma. Nem nagyon van jelenleg más olyan fórum, ahol lehetne erről beszélni. Ha az ember elmegy egy ilyen csúcsra, akkor sokkal jobban megérti azt, hogy ugyanaz a probléma, amiben ő otthon van, az hogy néz ki Brazíliában, Nigériában, vagy esetleg Japánban, és ott milyen megoldások születnek, milyen problémákkal küzdenek, és szerintem ez nagyon fontos, mert nyilván, hogyha az ember csak otthon ül, akkor hajlamos arra, hogy csak a saját szeletét lássa ennek az egész történetnek az ő számára releváns részt. Pedig ez nem egy nemzeti történet, hanem ez egy globális történet.